Devam Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Vedi Ramayane Shaiva Purane Bharate Tata Adavande Chamadhi Cha Hari Sarvati Gite Mukam Garudiva Chalam Bangulam Gayate Gidim Yet Kripa Tamaham Vande Shigurum Dinataranam Paramananda Madhavam Yes. I think he's happy to see you. So today, we're continuing our discussion that we're calling Meeting in Kurukshetra. We're on chapter 49. Nekem a 49. fejezet kellene, ebben csak 41 van. Vagy 43. Akkor a harmadik rész kellene, csak másik. Oh, Nityananda. So, today I want to try to just give some summary, mostly, of chapter 49. Ma főként egy összefoglalást szeretnék elmondani a 49. fejezetből. And what has this got to do with meeting in Kurukshetra? És arról beszélnék, hogy ennek mi köze van a Kuruksetrai család. And perhaps, more importantly, what does it have to do with all of us? És talán még ennél is fontosabb, hogy mi köze van ennek az egésznek hozzánk. So this chapter describes how Akrura went to Hastinapur. Ez a fejezet azt írja le, hogy Akrura hogyan ment el Hastinapurba. And he saw how Dhritarashtra was behaving in a very unfair way to his nephews, the Pandavas. És hogy hogyan látta azt, hogy Dhritarashtra nagyon igazságtalanul bánik az unokaöccseivel, a Pandavákkal. And then Akrura went back to Mathura. És akkor Akrura utána visszament Mathurába. So the chapter begins by describing how Akrura arrived in Hastinapur and he saw Dhritarashtra and Bhishma and Vidura, all the different devotees who were there. A fejezet azzal kezdődik, ahogy Akrura elment Hastinapurába és látta Duryodhana, Dhritarashtrát, a Pandavákat. And how Akrura greeted everyone and they asked about his family members and he asked about their welfare. És ahogy üdvözölték egymást, tehát akkor üdvözölte őket, és kérdezte a családtagjaik jólétéről, és akkor is... But Akrura was on a very important mission.
De Akrurának nagyon különleges, nagyon fontos missziója volt. What is Akrura's mission? Mi volt a küldetése? Akrura is guru. Ő guru. He's been sent on behalf of Krishna to give a message. Krishna küldte őt, hogy adjon át egy üzenetet. That's the function of guru. És ez a gurunak a funkciója. So, according to the time and place and circumstance, Sri Guru speaks in one of two ways. A helyi idő körülmény szerint Sri Guru a kétféleképpen beszélhet. Bhaktivinoda Thakur says in Jaiva-dharma that Tatkalika and Sarvakalika. Bhaktivinoda Thakur a Jaiva-dharmában elmagyarázza, hogy vagy tatkálika, vagy szarvakálika módon beszél. Tatkalika means he'll give a certain instruction at a certain time. Tatkálika azt jelenti, hogy bizonyos utasításokat ad egy bizonyos időnek megfelelően. We say certain things to small children or to very new devotees. Mi is mondunk bizonyos dolgokat kisgyerekeknek, vagy nagyon új baktáknak. But we may not say the same thing to an older devotee. De lehet, hogy nem mondjuk teljesen ugyanazt egy idősebb Those are baktának. tatkalika instructions at a certain time and place. Vannak ilyen tatkálika utasítások, amik csak a megfelelő helyhez kötöttek. Akrura stayed in Hastinapur for several months. Akkor több hónapig, jó néhány hónapig tartózkodott Hastinapurában. And many of the things that he was saying had nothing to do externally with what Krishna wanted to speak. És nagyon sok dolog, amit mondott, ezeknek semmi köze nem volt ahhoz, amit Krishna akart, hogy átadjon neki. He talked to Kunti and to Vidura and to Dhritarashtra, and he'd ask them, how is your health? How are the children? Did you have the operation yet? Or all those kind of things. Beszélt Kuntival, Duryodhanával, Dhritarashtrával, és kérdezett ilyeneket, hogy van az egészséged, megvolt-e már a műtéted, mindenféle dolgot. It's interesting, sometimes devotees think that kind of talk is maya. Néha bakták azt gondolják, hogy az ilyenfajta beszédek májá. But Akrura is not maya. De akkor nincs májában. Srila Prabhupada's not maya. Srila Prabhupada sincs. When Srila Prabhupada would meet the devotees, many times he would ask them, how is your health? How are your family? Amikor Srila Prabhupada találkozott baktákkal, akkor megkérdezte, hogy van milyen az egészséged, hogy van a családod. Sometimes we think that's maya. Prabhu, I don't talk about those things. I only talk about Krishna. Prabhu, ez mája. Én nem beszélek ezekről a dolgokról, én csak Krishnáról beszélek, mert ez mind mája. I'm a very hardcore brahmachari. Nagyon szilárd, komoly brahmachari vagyok. I have a god brother who one day he came and he was bragging to us. Van egy istentestvérem, aki egy nap jött és dicsekedett nekünk. He said, I went to Guru Maharaj and I told him, Guru Maharaj, I'm married, but I have all these lusty desires. Guru Maharaj, én nős vagyok, de vannak ezek a kélyes vágyaim. And Guru Maharaj told him, well, you can give your wife a hug once a month. És Guru Maharaj azt mondta nekem, hogy havonta egyszer megölelheted a feleségedet. But I'm so hardcore, I shake her hand once a month. That's what he told us. De én olyan kemény vagyok, hogy igazából csak kezet fogok vele havonta egyszer. It was very hardcore. Nagyon komoly brahmachari volt. We were very surprised about 3 months later after he spoke about this, his wife became pregnant. Nagy csodálkozásunkra 3 hónappal később a felesége terhes lett. He had a very special handshake, I think. Biztos, hogy különleges kézrázásban volt része. So there's different instructions at different times for different persons. Különböző utasítások vannak különböző emberek számára különböző időkben. And one of the messages that are being given by those seemingly mundane talks is that we're human. És az egyik üzenet ezekből az úgynevezett világi vagy világinak látszó beszélgetésekből az, hogy emberiek vagyunk. This friend of mine, I think maybe he was kind of trying to pretend that he was superhuman. Azt hiszem, hogy ez a barátom próbált úgy csinálni, mintha ő ember feletti lenne. But there's a purpose when Prabhupada comes and he also speaks and he asks people, how is your health, how is this and that.
De van célja annak, amikor Prabhupád jön és megkérdezi, hogy vagy, hogy van az egészséged, hogy vannak a Because he's Krishna's representative. családtagjaid. Mert ő Krishna képviselője. And if we're going to represent Krishna, we have to represent that we're human and Krishna cares. És hogyha Krishnát fogjuk képviselni, akkor kell azt is képviselnünk, hogy emberi lények vagyunk, és Krishna törődik velünk. It's not that just Krishna wants to know how many rounds have you been chanting, and that's all that he cares about. Krishnát nem csak az érdekli, hogy hány körcsapáztál le, és kész, semmi más. There's also sarvakalika. Sarvakalika means instructions which are valid for all time and all circumstances. Aztán vannak a szarvakálika utasítások, amelyek minden helyre és időre érvényesek. And we should chant Hare Krishna. Énekeljük a Hare Krishnát. So, Akrura stayed there for several months in Hastinapur. Akrura jó néhány hónapot Hastinapurában volt. And he spoke to everyone, to Dhritarashtra, to Duryodhana, but also to the devotees, to Vidura and to Kunti. Beszélt Dhritarashtrával, Duryodhanával, a baktákkal, Kuntival, Pándavákkal. But he spent special time with Kunti and with Vidura because they're devotees. De különleges időt töltött Kuntival és Vidurával, mert ők bakták. Part of the problem, I think, sometimes in our society, the difficulties we have, is that we're not learning how to have a madhyam community. Azt hiszem, hogy a közösségünkben az szokott lenni egy nagy, az a része a problémáinknak, hogy nem tanultuk meg, hogy hogyan lehessen egy ilyen madhyam közösségünk. And just anybody who has tilak on and anybody who comes to the temple means I have to be their friend. És az az elképzelésünk, hogy bárki, aki belép a templomba és tilak van rajta, az a barátom kell, hogy legyen. I have to do business with them. Muszáj vele üzletelnem. And then sometimes you go crazy. You have a crisis of faith. És néha megbolondulunk ettől, így válságba kerül a hitünk, ez az köszi. And sometimes they think, oh, there's something wrong with the Krishna conscious movement. És kezdjük azt gondolni, hogy valami nincs rendben a Krishna tudatos mozgalommal. But there's nothing wrong with the chanting of Hare Krishna, prasadam, this De process. semmi gond nincs a prasadammal, vagy a Hare Krishna éneklésével, a folyamattal. What's wrong is with us, Ami nincs rendben, az mi vagyunk. that we're not following the proper process of acting like a madhyamadikari. Hogy nem követjük a megfelelő folyamatot, vagyis nem úgy cselekszünk már, mint egy madhyamadikári. And we appreciate all devotees. És minden baktát értékelünk. But if we see even a devotee who's dvisatsu, who's acting in an envious way, De ha látunk egy olyan baktát, aki dvisatsu, irigy módon cselekszik, then we practice upeksha or neglect. akkor az upéksát kell gyakorolnunk, vagyis hanyagolnunk. And neglect doesn't mean that you think about them all day long. És az, hogy hanyagoljuk őt, az nem azt jelenti, hogy egész nap rágondolunk. Neglect doesn't mean that you go to fight with them and you expose them on the internet. És azt sem jelenti, hogy harcolni fogunk velük, vagy leleplezzük őket az interneten. Neglect means you're busy chanting Hare Krishna. You're doing something more important. A hanyagolás az azt jelenti, hogy te a Hare Krishnát énekled, valami fontosabbat csinálsz, mint az, hogy rágondolsz. So this is what's happening in Hastinapur. We're seeing a madhyam kind of culture. Ez történik Hastinapurában. Látjuk ezt a madhyam kultúrát. Akrura was being nice to Dhritarashtra and Duryodhana. Akrura kedves volt Duryodhannal és Dhritarashtrával. He saw they were very evil. Vagyis szépen viselkedett velük. But he just Látta, neglected that and he was being polite with them and nice. Látta, hogy gonoszak, de udvariasan viselkedett velük. But privately he was spending time with Kunti and Vidura. De bensőségesen Kuntival és Vidurával töltött több időt. And with them he really opened up his heart. És velük valóban kinyitotta a szívét. So if we don't do like this in our communities, then we're going to go crazy. És ha mi nem így cselekszünk a mi közösségeinkben, akkor megbolondulunk. I just can't be friends with everybody. I'm sorry. Bocsánat, de én nem tudok mindenkivel barátkozni. So Kunti Devi and Vidura, this chapter describes, they told them all about how terrible the situation was. Kunti Devi és Vidura elmondták neki, hogy mennyire borzasztó volt a helyzet. And the evil behavior of Duryodhana and his brothers to the Pandavas.
és beszéltek neki Duryodhan és a fivérei nagyon gonosz viselkedéséről a Pándaváttal. This is an interesting point. Sometimes we think, oh, Gurudev, I'm not going to tell Gurudev about my problems. Néha azt gondoljuk, ez egy érdekes dolog, mert néha mi azt gondoljuk, hogy mi nem akarjuk elmondani Gurudevánknak a problémáinkat. Gurudev asks you, how is everything? Gurudev kérdezi, hogy mennek a dolgok. Oh, fine, everything's good. Jól, minden nagyon jó. You're not telling Gurudev that your 15-year-old daughter is pregnant from some Muslim boy. Nem mondjuk el Gurudevának, hogy a 15 éves lányunk terhes lett egy muzulmán fiútól. And your 18-year-old son now is hanging out with a gang and taking drugs. A 18 éves fiat pedig valami bandában lóg. And you don't tell Gurudev that your wife is having an affair with another man and you're getting a divorce. És a feleségednek volt valami kapcsolata egy másik emberrel, és akkor most vállóperben vagytok. Everything's good, Gurudev. Gurudev, minden jó. That's duplicitousness. Ez kétszínűség. That's not being simple. Ez az, hogy nem vagyunk egyszerűek. So when Akrura came to Hastinapur, Kunti Devi, she told him about how Duryodhan tried to murder her sons. Így amikor Akrura eljött Hastinapurába, akkor Kunti Devi elmondta neki, hogy Duryodhan megpróbálta meggyilkolni a fiait. Akrura is guru. Mert Akrura ő And we should be honest. We should tell Gurudev what's going on. És becsületesen meg kell mondani Gurudevának, hogy mi folyik. So then Kunti Devi, she spoke with Akrura in a confidential way. Kunti Devi ilyen bensőségesen, bizalmasan beszélt Akrurában. This is text 7 of this chapter. Ez a 7. vers ebből a And it fejezetből. says that she spoke to him with tears in her eyes. És azt mondja a vers, hogy könnyekkel a szemében. In other words, this is really genuine. Vagyis ez valóban nagyon őszinte dolog. Last night we spoke with a devotee that we haven't been in touch with in a long time. Tegnap beszélgettünk egy baktával, akivel régen nem voltunk kapcsolatban. And someone we've been counseling and helping for many years. És az olyan valaki, akit nagyon sok éve már így tanácsokkal próbálunk ellátni. It's ironic because this devotee is a counselor. Az az ironikus dolog benne, hogy ő egy tanácsadó. Professional counselor. Coach. Úgy mondják ezt magyarul? But when we spoke with her, she started crying and saying, I have all these problems and this and this. De amikor beszéltünk vele, akkor sírva fakadt, hogy ez a problémám, ez van. And she felt really bad. She said, I'm sorry, I shouldn't be crying like this when I'm talking with you. És amikor beszéltünk, akkor mondta, hogy hát bocsánat, nem kellene, hogy sírjak, amikor beszélünk. I said, no, that's the best conversations. Those are the real conversations. Ez a valódi beszélgetés, ezek a legjobb beszélgetések, amikor If there's no tears, if there's no feeling, it's just some external show. Ha nincsenek könnyek, ha nincsenek érzések, akkor ez csak valami külsőleges. So Akrura spoke with Duryodhan. Duryodhan didn't cry. Amikor Akrura Duryodhanával beszélt, akkor Duryodhan's tough. mert ő egy kemény ember. Dhritarashtra didn't cry. Dhritarashtra sem sírt. But when Kunti Devi spoke with him, she began to cry. De amikor Kunti Devi beszélt vele, akkor ő bizony sírva fakadt. And Kunti Devi, she asked Akrura a question, text 9. És Kunti Devi a 9. versben felvetett kérdés Akrurának. Bhratrayo Bhagavan Krishna Saranyo Bhakta Vatsalaha Paitri Swasrayan Masmarati Ramas Chamburu Hekshanaha. She said, does my Bhratrayo means my nephew. Does my nephew, Krishna, does he remember me? És azt kérdezte tőle, az unokaöcsém Krishna, az Istenség legfelsőbb személyisége, emlékszik rám? She's speaking of Krishna, my Krishna. I have this mamata. Mamata means the sense of possessiveness of my relationship. Az én Krishnám, úgy beszél róla.
ez a mamata ott van, ez a mamata ez azt jelenti, hogy van benne egy ilyen birtoklási érzet. Krishna is a bratra, he's my nephew. Krishna ő a brátréjám, ő a unokaöcsém, igen. But then she says, Bhagavan Krishna, Saranyo, Bhaktavatsalaha, my nephew, who's God. De aztán azt mondja, Bhagavan Krishna, Saranyo, Bhaktavatsala, az unokaöcsém, aki Isten. Who's Saranyo Bhaktavatsala, who's the shelter of the devotees and is very affectionate to the devotees. Aki a bakták menedéke és nagyon kedves velük, nagyon sok érzelemmel van feléjük. Mm-hmm. She said, Smarati, does Krishna still remember me? Smarati, Krishna emlékszik még rám? Does Balaram still remember me also? Balaram, ő emlékszik még rám? And this is the real interaction now. She's really exposing her heart. Does Krishna remember me? This is a question for Gurudev. Ez a kérdésünk Gurudevához. Itt van az, amikor valóban feltárja a szívét, hogy Krishna emlékszik rám. And then Kunti Devi becomes so overwhelmed thinking about Krishna, she forgets that Akrura is there. Aztán Kunti Devit annyira elárasztja az emlékezés Krishnáról. She says Krishna is Bhagavan. Megfeledkezik arról, hogy Akrura is ott van. He's Bhagavan, so he's everywhere. Ő Bhagavan, tehát ő mindenhol ott van. He's here with me right now. Ő itt van velem most is. In the form of Gurudev, Akrura. Gurudevának a formájában, Akrurának. And Kunti Devi goes a little crazy. És Kunti Devi kicsit megbolondul. And she speaks the next verse. És akkor mondja a következő. Krishna Krishna Mahayogin Vishvatman Vishvabhavana Prapanam Pahi Govinda Sisubhishcha Visaditim. She said, hey Krishna Krishna, Mahayogi, you're the greatest of yogis. Ó Krishna, te vagy a legnagyobb jogi. She addresses Krishna, you're Vishvatma. You know everything. Te Vishvatma vagy, te tudsz mindent. You're the supreme soul of the universe. Mert te vagy az univerzum legfelsőbb lelke. You're Vishvabhavana, you're the protector of the universe. Te Vishvabhavana vagy, az univerzum védelmezője. Prapanam prahi Govinda. Please protect me. Kérlek, védj meg engem. And she addresses him then as Govinda. És akkor Govindának. Govinda is that person who satisfies the go. Go means the senses. Govinda az a személy, aki elégedetté teszi a gót. Gó az érzékeket jelenti. And not just me, but Sisubis, also my children. És nem csak engem, hanem a Sisubis, a gyermekeimet. She doesn't think, oh, my children are Maya. Ő nem gondolja, hogy a gyerekeim Maya. My husband's Maya, my wife is A Maya. férjem Maya, a feleségem No, Maya. they're part of me. No, nem, ők része. And she's, Krishna, please protect them. Krishna, kérlek, védd meg őket. And she says, Avasaditim, I'm just going down, I'm sinking, I'm in so much distress and anxiety. Avaszidatim, csak süllyedek bele ebbe a kétségbeesésbe. She said, I don't see any shelter but you, Krishna. Nem látok semmilyen menedéket, csak téged, Krishna. And Kunti Devi then, speaking in this way, és Kunti Devi, miután így szólt, Shukadev Goswami, he says in text 14, Shukadev Goswami a 14. versben azt mondja, Prarudra Dukitan Rajan. Then she just completely lost it. And she started crying and crying. Teljesen lost it. Szóval, hogy semmi kontrollja, semmi önuralma nem volt, hanem csak sírt és zokogott. And Akrura, in the next verse, is described. Samuduka Sukha Akrura. Akrura was sharing all of her happiness and all of her distress. Akrura, aki osztozott Kunti királynő
nyomorúságában és boldogságában is. That's Gurudev. És ez Gurudev. Gurudev is not just a counselor. Gurudev nem csak tanácsadónk, He's not just a priest or an official person. nem csak egy pap vagy valami hivatalos személy, But Gurudev is that person who knows our heart hanem az a személy, aki ismeri a and szívünket, shares with us our suffering. és megosztja a szenvedésünket. And so he reminded Kunti Devi then about her extraordinary sons and how they're so special. Emlékeztette Kunti Devit, reminded Kunti Devi of Her sons and how special they were and how they took birth. Emlékeztette Kunti Devit a fiaira és arra, hogy milyen különlegesek a fiai, hogy hogyan születtek. So this statement in this 15th verse is very important. Ez a kijelentés a 15. versben nagyon fontos. Sama dukkha sukha Akrura. This is Akrura. The word sama means that he is equal with Kunti. A sama szó itt azt jelenti, hogy ő egyenlő Kuntival. Sama dukkha sukha Akrura. He's equal in her suffering. He's equal with her in her happiness. He's with her. Egyenlő a szomorúságában és a boldogságában is, ott van vele. And this is how we should carry the message of our Gurudev. És így kell nekünk is elhozni mindenkinek Gurudevánk üzenetét. Not just that we come and somebody says, oh Prabhu, I'm really suffering so much. I'm so unhappy. Nem úgy, hogy valaki jön hozzánk, hogy Prabhu, valahogy nagyon kínlódom, nagyon boldogtalan vagyok. And we say, yes, I memorized a verse from Bhagavad Gita. És akkor azt mondjuk neki, hogy igen, én memorizáltam. Matraspasastu kundeha sitoshna sukha dukkha daha agama payo nityastam sitiksasva bharata. Krishna says that in happiness and distress, in heat and cold, you just tolerate. Krishna mondja nekünk a Bhagavad Gitában, hogy boldogság és boldogtalanság, hideg és meleg, mindet tűnjük el. There, I quoted a verse from Bhagavad Gita to you. Idéztem neked egy verset a Bhagavad Gitából. But Andy, you're still unhappy. De még mindig boldog. You're in Maya. Májában vagy. You should listen to the verse that I quoted. Hallgatnod kellene a versre, amit idéztem. It's not enough to quote a verse. De nem elég, hogy idézzük a verset. Sama dukkha sukha Akrura. You have to understand the heart of that person. Értenünk az ember, a másik ember szívét. That's Krishna's representative. Ilyen Krishna képviselő. Not just that he's coming and just repeating some verse that he heard in a mechanical way. Nem csak úgy van, hogy eljön, és akkor eljövünk, és akkor valami verset mechanikusan elismétlünk. And if we conduct our relationships like this, we'll have a crisis. És ha így bánunk a kapcsolatainkkal, akkor válságba kerülnek. I went to the temple, I told them I have this problem, and they quoted an important verse from Bhagavad Gita, Matraspasastu kunteya to me. Elmentem a templomba, elmondtam, hogy problémám van, és egy fontos verset idéztek nekem a Bhagavad Gitából, a Matraspasastu kunteya verset. But I still feel an anxiety. De még mindig aggódom. It doesn't work. Nem működik. Krishna consciousness doesn't work. A Krishna tudat nem működik. I have to go somewhere else. Valahova máshova kell mennem. Because you're not following Krishna consciousness. Mert nem követjük a Krishna You're not tudatot. following it, and the person you're talking to is not following it. Te nem követed, és az, akivel beszélsz, ő sem követi. We have to learn to develop a Madhyama culture. Kell, hogy megtanuljunk kialakítani egy madhyam kultúrát. We have to be human and care about the person, and they have to feel that. Legyünk emberiek, és törődjünk a személlyel, és kell így éreznünk. So then Akrura spoke to Dhritarashtra. Akrura akkor beszélt Dhritarashtrával. And this is the real reason why he came. És itt van az ok, ami miatt valójában eljött. And Akrura spoke to Dhritarashtra. Dhritarashtra spoke to Akrura. This is text number 26. Ez a 26. vers lesz már. We're just summarizing the whole chapter. Átmondjuk az egész fejezeten. And Dhritarashtra spoke in a very philosophical way.
Dhritarashtra nagyon filozófikusan adta elő magát. He spoke kalyanam vacham, very auspicious words. He told that Akrura, he said, I've heard from you. Akrura told him, Krishna wants you to be equal to the Pandavas. Akrura azt mondta neki, hogy Krishna azt akarja, hogy bánjál egyenlően a pándavákkal is. And Dhritarashtra said, yes, kalyanam vacham, you're speaking very auspicious words. És Dhritarashtra mondja neki, hogy igen, nagyon kedvező szavakat hallok tőled. He said, and he addressed him, Dhanapate, you're a very charitable person coming, giving me such important instructions. És azt mondja neki, hogy Dhanapate, nagyon fontos utasításokkal látsz engem. He said, I'm so fortunate. Nagyon szerencsés vagyok. And just like if you have an ordinary person in the material world, Úgy, mintha lenne egy közönséges ember az Martya means someone who's an ordinary person who may die. Martya azt jelenti, hogy közönséges ember, aki And halandó. prapigatamritam, they get amrit, the heavenly amrit, the nectar of the demigods. És ő megkapja, ez a halandó ember, a félistenek nektárját, amrit. That's my good fortune. Ez az én jó szerencsém. Well, that's a nice way to speak, isn't it? Szép módon But beszél, actually, Dhritarashtra is a complete hypocrite. de teljesen kétszínű. He's completely bogus. Bógusz. And Vishwanath Chakravarti Thakur in his commentary says that he's just doing politics with Akrura. És Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja a magyarázatában, hogy csak politikát tervez. And then he's thinking, I already know everything Akrura is saying. És azt gondolja, hogy én már mindent tudok, amit Akrura mond. But to do some politics, he was, oh, thank you very much. You're speaking such a nice way. Such important words. I really appreciate that. De azért, hogy így politizáljon, azt mondja Akrurának, hogy köszönöm szépen, milyen szépen beszélsz, milyen kedvesen, milyen fontos szavakat mondtál. In his dealings with Akrura, there's some duplicity. Tehát ilyen kétszínűség van az Akrurával való bánásmódjában. So Akrura could understand that. És Akrura ezt érti is. Dhritarashtra told him, he said, you give me so much good advice, but what can I do? They're my sons, Duryodhan. I have to treat them more special than the Pandavas. És végül úgy érzi, hogy úgy mondja, hogy hát mit tudok tenni? Hát végül is ők a fiaim, Duryodhan és a fivérei, muszáj, hogy máshogy bánjak velük, mint a pándavák. You've given me some good advice, Jó tanácsot adtál, but I can't follow it. I'm sorry. de bocsánat, de nem tudom követni. Very duplicitous. Nagyon kétszínű. And we shouldn't behave that way with Krishna's representative, Guru. És sose viselkedjünk így Krishna képviselőjével, Gurudevával. So Akrura, he understood everything. Okay, fine. És akkor meg is értett mindent, oké, rendben van. And then he went back to make his report to Krishna. Visszament, hogy jelentsen Krishnának. And he told everything to Krishna and Balaram, how they were behaving. És elmondott mindent Krishnának és Balarámnak arról, hogy hogyan viselkedtek. So what's happening in this section of the Bhagavatam? Mi történik a Bhagavatamnak ebben a részében? It's a very terrible thing. Nagyon borzasztó dolog. Andi, you think you have problems. Andi, te azt gondolod, hogy neked vannak Kunti problémáid. Devi has a lot more problems. De Kunti Devinek sokkal több There's problémája a van. mass murder. They're trying to murder her and her sons. There's a huge conspiracy. Tömeggyilkosság, próbálják az összes fiát legyilkolni, nagy összeesküvés folyik ellenük. There's people who are supposed to be her family members. Emberek, akik a családtagjaik And they're ellen, plotting behind her back to murder her and her sons. és közben összeesküdnek ellene, hogy meggyilkolják őt és a fiait. And perhaps what's even worse than that, És ami még ennél is rosszabb, where's Krishna? hogy hol van Krishna ebben? Krishna hasn't shown up. Hogy Krishna nem jött el. And therefore Kunti is asking, has Krishna forgotten us? Ezért kérdezik Kunti, hogy Krishna elfelejtett minket. Does he still remember us? Emlékszik még ránk? So sometimes it seems like that, doesn't it? Néha így tűnik, nem? We were talking to our friend last night. She was saying that
I came and I had all these great ideas to help the temple. We were going to start a school and do all these things. Beszéltünk ezzel a barátunkkal tegnap, és mondta nekik, hogy jöttem ezekkel a nagyon jó ötleteimmel, hogy hogyan lehetne segíteni a templom prédikálását. And I felt this is Krishna's desire, Krishna's arrangement. És úgy éreztem, hogy ez Krishna vágya és Krishna elrendezése. And the temple president was excited. We're all doing this thing. It's going to be very helpful for the community. És a templom prezident is nagyon izgatott lett, hogy ez milyen jó lesz az egész közösségnek. Ő is nagyon And then támogatott a mindent. few months later, there was a new temple president. És egy pár hónappal később lett egy másik. And the new temple president came and said, this is Maya. És az új templom prezident azt mondta, hogy ez mind mája. We're not going to do it. Ezt nem csináljuk. And then she said, I had a big crisis. És teljesen válságba került. Because I thought this is Krishna's desire to do this thing. Mert azt gondoltam, hogy ez Krishna vágya, hogy ezt a dolgot csinálja. And now this other person's coming and saying, no, this is Maya. És aztán jön ez a másik személy, és ő meg azt mondja, hogy ez mája. What do I do? És akkor most mit csinálok? And I said, well, maybe Krishna's desire, Krishna's plan is to make you cry. Tehát Krishna vágya, Krishna terve az az, hogy sírjál. Maybe Krishna's desire is to make you call out to him. Krishna vágya lehet, hogy az, hogy imádkozz hozzá, hívjad őt. And this was Krishna's desire in his dealings with Kunti Devi. És ez volt Krishna vágya a Kunti Dévével való bánásmódja során is. Krishna remembered her, Krishna emlékezett rá, but Krishna tests us. de And Krishna puts us in a situation sometimes és néha bizonyos helyzetekbe tesz minket, to make us cry. hogy sírjunk. Because when you have a test, Mert amikor teszt van, the teacher's not there. akkor a tanár nincs ott. Usually you can ask the teacher for some help. I don't understand. What is 2 plus 2 minus 5? I don't, that's a very complicated question. Mert általában lehet feltenni kérdéseket a tanárnak, hogy van ez, hogy 2 meg 2 mínusz 5, ez nekem túl bonyolult. But when there's a test, De amikor dolgozatot the írtok, teacher's quiet. akkor a tanár csendben van. The teacher's not going to help you. Nem fog segíteni. And you have to figure out what to do. Rá kell jönnöd magadnak. Teacher's just watching you. Mit kell csinálni, a tanár csak figyel. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he once said, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egyszer azt mondta, God is the shelter of all. Isten mindenki menedéke. He sends many obstacles and inconveniences Sok akadályt és kényelmetlenséget küld to people who want his shelter. azoknak, akik akarják az ő menedékét. And he does it to test their steadiness and sincerity. És ezt azért teszi, hogy próbára tegye azt, hogy mennyire szilárdak és mennyire őszinték. So I want to finish. I'd like to read to you a letter that Srila Bhaktisiddhanta Saraswati wrote to one of his disciples in 1929. Szeretnék nektek most olvasni egy levélből, amit Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur 1929-ben írt az egyik tanítványának. It's a nice letter for us to meditate on. I know our time's about finished. Tudom, hogy mennyi az idő, hogy mindjárt vége, de ez egy szép levél, amin lehet meditálnunk. He said, please accept my blessings. Kérlek, fogad az áldásaimat. I've received your letter. Megkaptam a leveledet. He said, this material world is temporary. Ez az anyagi világ ideiglenes. No one has come here to live forever. Senki nem jött ide azért, hogy örökké éljen. Whatever the Supreme Lord gives someone at whatever time, we should accept with a cheerful face. Amennyi időt ad nekünk az Istenség legfelsőbb személyisége, azt mosollyal az arcunkon fogadjuk el. And whatever the Lord gives us, we should accept his reward or his punishment. És bármit is adjon nekünk az Úr, azt fogadjuk el, mint büntetésünket, vagy jutalmunkat. Both his reward and his punishments are for our benefit. Mind a jutalom, amit ad nekünk, mind a büntetés, amit ad nekünk, az a javunkra válik. I said, but when we get some reward, that which is given to us by Krishna's illusory energy,
Amikor jutalmat kapunk, amelyet Krishna illuzórikus energiája ad nekünk, we're very happy. akkor nagyon boldogok vagyunk. I have a new husband, a new wife, everything is very good. Új férjem, vagy új feleségem van, minden nagyon jól megy. But he says then, when the punishments, when the difficulties come, De amikor a büntetés vagy a nehézségek jönnek, then we're not very happy. akkor nem vagyunk nagyon boldogok. I don't deserve this. Ezt nem érdemeltem. Why should my wife leave me? Miért hagyott el engem a feleségem? Why should my husband be such a jerk? Miért ilyen jerk? miért ilyen a férjem? She knows that. Ez egy magyar kifejezés. So Srila Bhaktisiddhanta goes on. She says, since the punishments of Maya are intended, so they're given to us to help us to get Krishna's mercy. A májától jövő büntetések azért vannak, hogy segítsenek nekünk megkapni Krishna kegyét. In other words, if we don't get those punishments of Maya, then how can we really accept Krishna's mercy? Más szóval, ha nem kapjuk ezeket a büntetéseket májától, akkor hogyan tudjuk megkapni Krishna kegyét? And so when those problems come, the devotees accept them. Ezért, amikor ezek a problémák jönnek, akkor a bakták elfogadják. Kunti Devi prays, Vipada Santu Tasasvat Tatra Tatra Jagadguru Bhavato Bhasa Darshanam Yat Shara Punar Bhava Darshan. She said, these problems are good. Kunti Devi azt mondja, Vipada Santu Tasasvat, hogy ezek a problémák jók. Give me more problems. Adjál többet. Because it helps me. Mert segítenek. It helps me to remember you. Segítenek, hogy emlékezzek rá. So the devotees accept them. Ezért a bakták elfogadják. Srila Bhaktisiddhanta says they accept them as the mercy of the Lord with a cheerful face and utmost tolerance. Right? Szóval azt mondja, azt mondja, hogy mosollyal az arcukon fogadják el a bakták, és végtelen türelemmel. Gosteshri, Andi always has very cheerful face and utmost tolerance. Igen? Ugye Gosteshri Mataji, ugye Andinak mindig mosolygó arca van, és mindig végtelen türelemmel fogadja el ezeket. Igen. Very good. She's trying. Good. He says that persons who can't understand Azok, akik ezt nem tudják megérteni, that these problems and troubles are actually Krishna's mercy. Hogy ezek a problémák, nehézségek, ezek Krishna kegye. And they're repeatedly trying to get some mundane happiness. És ha újra és újra anyagi boldogságot keresnek, Then eventually they fall down. akkor végül le fognak esni. And Srila Bhaktisiddhanta said then to this disciple, he said, the Chandan Yatra festival is coming up soon. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondja a tanítványának, a Chandan Yatra nem sokára elérkezik. During the hot time of the summer here in Jagannath Puri. Itt Puriban a meleg évszak, a nyár alatt. And at this time, different pilgrims, they come to Jagannath Puri to get some relief from their material sufferings. És ebben az időben emberek szoktak jönni Puriba, hogy megkönnyebbüljenek egy kicsit a hőségtől, a hőség szenvedésétől. He told this disciple, you should come to Jagannath Puri. És mondta a tanítványának, te is gyere Jagannath Puriba. And you should hear Krishna Katha. És halljál Krishna Kathát. That's the Chandan Yatra festival. Ez a Chandan Yatra fesztivál. And just like that sandalwood paste removes the heat that we're suffering. És ugyanúgy, mint a Chandan Yatra alatt a szantálfa pép, az megkönnyebbüléssel a melegtől való szenvedés. He said, so if you come here to Jagannath Puri and you hear Krishna Katha, then all your material suffering will go away. Hogyha eljössz Jagannath Puriba és hallod a Krishna Kathát, akkor minden anyagi szenvedésed el fog tűnni. But we have to be like Kunti Devi. De olyannak kell lennünk, mint Kunti Devi. And be honest with Krishna's representative, És Akrura. becsületesnek kell lennünk Akrurával, Krishna képviselőjével. And not be duplicitous like Dhritarashtra. És nem szabad, hogy kétszínűek legyünk, mint And Dhritarashtra. it's okay. It's okay to cry.
És rendben van az, hogy sírunk. We should cry to Krishna's representative. Kell, hogy sírjunk, vagy jó, ha sírunk Krishna képviselőjének. So that's kind of our summary of this 49th chapter. Ez ennek a 49. fejezetnek a And it's about összegzése. 7 minutes after the hour. És most 8 óra 7 perc van. I have a feeling that there could be some discussion, but I'm not in charge of that. You have a feeling There could be some discussion. Van olyan érzése, hogy lehetne erről beszélni, de nem ő van. But maybe there's no time. De lehet, hogy erre nincs most idő. So that's your decision. Ez már a ti döntésetek. And maybe there's no time, that's fine. I'm not És ha nincs attached. idő, az rendben van teljesen. Ezt értjük. What do you think? Most nincs idő. No time. Okay. Anyway, so thank you all so much. It's such a nice thing to come and hear Bhagavatam every day, isn't it? Köszönöm szépen, olyan jó összegyűlni és hallani a Bhagavatamot naponta. Because we're all, this material world, we're all on fire. Everything's burning. Mert ebben az anyagi világban mindannyian lángolunk, minden ég körülöttünk. We hear some Bhagavatam and then, shoka moha bhayapaha. Everything's okay. Bhagavatamot, és akkor soka moha bhayapaha. Minden rendben van egy kicsit. Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Samaveda Bhaktivinoda ki, Gopremanandi, Vamshakalpadarubhischa, Kripa Sindhubhyeva cha, Patitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo, Namo Namaha Nanda Kali Vaishnavrinda ki jai, Srila Prabhupada ki jai.